Isten hozottal és Isten békéjével köszöntöm a kedves televízió nézőket a Speranza Reménység televízió csatornáján. Köszönöm, hogy velünk tartanak. Mai beszélgetésünkben tovább folytatjuk a János evangéliumának tanulmányozását. Ebben a negyedévben a János evangéliumának megértésével foglalkozunk. Különleges beszélgetés előtt állunk, hiszen a János evangéliuma bevezető részével és alapgondolataival szeretnénk foglalkozni, magával, az igével, az igének kijelentésével és testetöltésével. Beszélgetésünknek a címe Prológus és a háttér történet. Az alapige János evangéliuma első fejezet első verséből olvasom, kezdetben vala az ige, és az ige vala az Istennél, és Isten vala az ige. Szeretettel köszöntöm meghívott vendégeimet, Szabó József lelkipásztort, Isten hozta a keresztutadásába. Köszönöm, én is szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm a meghívást. Örömmel köszöntöm Szabó László Csaba lelkipásztort, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és itt vagy velünk. Szeretettel, örömmel kívánom, hogy a Jóisten áldása legyen rajtunk. Most már ez egy harmadik alkalom a János evangéliumának átbeszéléséről, és gyakorlatilag most érkeztünk el oda, hogy elkezdjük az első verset elemezni a János evangéliumában. És nem csak az első verset, hanem az első verseket, gondolatot Jézus Krisztus testetöltésével is fogunk foglalkozni az ige megfogalmazásában. Hadd beszéljünk arról, hogy mikor íródott a János evangéliuma a többi evangéliumokhoz képest, mivel emelkedik ki jobban a János evangéliuma, ha mondhatunk ilyet, vagy fogalmazzak másképpen, miben másabb a János evangéliuma a többi evangéliumoknál. János evangéliuma az utolsó evangélium, amely íródott gyakorlatilag 95 és 97 közöttre teszik a Biblia kutatók a megírását. Különleges evangélium, nem szinoptikus, nem egyforma többi evangéliumokkal, és János úgy mutatja be Jézus Krisztust, mint Isten fiát, mint a Mesiást. És a történetek, amelyeket leír, János egyediek. Valószínű, hogy János ismerte már a szinoptikusokat, valószínű ismerte a Máté evangéliumát, a Márk evangéliumát, a Lukács evangéliumát, és azért olyan eseményeket, történéseket írt le, amelyek megerősítik az ő mesiási mi voltát, és Jánost tartom olyannak, aki nagyon melegen tud fogalmazni, tehát nem száraz kijelentések, nem teológiai szavak, bár úgy indul el, hogy mélyen szántó, nagyon mély teológiai gondolatokat is említ, viszont János melegen, szívhez szólóan tud írni. Ezért kedvenc könyvem a János evangélium. A szinoptikus evangéliumokat, Máté, Márk, Lukács, Jánost, a János evangéliumának a megírásától 30 év választja el, és ebben az időben már megjelentek az eretnekségek, különösen a gnoszticizmus, amely egy új gnózisról, egy ismeretről beszélt, és amely a görög filozófia hatására az anyagit, a testet rossznak minősítette, míg a szellemet, a lelket azt jónak minősítette. Ezért az Úr Jézus Krisztus testet öltése sem történhetett meg. Csupán egy csak testnek látszott, azt mondták a gnosztikusok, az ő testet öltése. Tehát a teste nem volt valóságos, mivel a test az a bűnnek a hordozója. És azt is mondták, hogy a szelleme szállt rá a keresztség alkalmával, és a halála előtt szállt el, tehát hagyta el. Tehát, és akkor János, amikor ír az evangéliumot, akkor ezt a problémát, ezt az eretnekséget érinti, hogy Jézus Krisztus valóságos Isten méghozzá testet öltött, büntelen volt, de ami testünket, ami bűnös testünket hordozta és öltötte magára. Tehát valóságos Isten volt, de testet öltött Isten, és itt tisztázza, és a gnoszticizmus ellen szól, hogy a keresztényeket is megerősítse a hitükben, mert az evangélium írásának
Ez is a célja volt tulajdonképpen, ezeket az üzeneteket prédikálták abban az időben az apostolok, meg tanítottak is ezzel kapcsolatosan, meg védelmezték is az egyházat. Egyfajta apologetikai, hitvédelmezői jelentősége van ezeknek az iratoknak. Milyen fő témákkal találkozunk a János evangéliumában, amelyeket érdemes kihangsúlyozni? Például a világosság és a sötétség témája, ugye az igazság, hazugság témája is megjelenik. Beszél János a világról, beszél az Isten dicsőségéről, a hitről, hitetlenségről. Tehát nagyon sok szép téma, amit ez a tanulmányunk is érint. Hát János evangéliuma az Úr Jézus istenségét hangsúlyozza. A nagy témák az újjászületés, már a harmadik fejezet ezt tárgyalja. Akkor a misszió és a korlátok lerontása a samáriai asszonnyal való beszélgetésben, a negyedik fejezetben, majd az atya és a fiú kapcsolata az ötödik, hatodik, hetedik fejezetekben, majd itt találjuk az Úr Jézus Krisztus főpapi imáját, az egység kérdését. Itt találjuk a János evangéliumában az isteni hatalmat a Szentlélek által megnyilvánulni, amelyet különleges módon hangsúlyoz a 14., 15., 16. fejezetekben. És nagyon-nagyon szép és csodálatos, hogy befejezi a János evangéliumát a szeretet kérdéssel, a helyreállítással, a Péter helyreállításával. Ez egyenesen csodálatos, ahogy helyreállítja Pétert, és megbízza a pásztorolásra, a legeltetésre, a gondviselésre. Csodálatos módon rakja össze a kockákat, hogy mondjam így, a képeket, hogy egy egész teljes kép lehessen az evangélium. Nézzük meg, akkor olvassuk el az első három igeverset a János evangéliumából, és elemezzük, elmélkedjünk azok felett. A János evangéliuma első fejezet első három igen jól ismert versei, melyekben benne van az alapige is, amelyet már elolvastunk. Kezdetben vala az íge, és az íge vala az Istennél, és Isten vala az íge. Ez kezdetben az Istennél vala. Minden ő általa lett, és nála nélkül semmi sem lett, ami lett. Bontsuk fel gondolatokra ezeket az összetett, nagyon mély tartalmú és üzenetű igéket, és próbáljuk meg elmondani a gondolatainkat. Kezdjük talán azzal, hogy milyen kezdetről beszél itt az íge. János ugyanazzal a szóval kezdi, mint ahogy a Biblia kezdődik. A Mózes első könyve első fejezetében ugyanez a szó van. Tehát János a teremtés gondolatával kezdi. Azzal, ami kezdett az ember számára, a megváltás számára. És érdekes módon, bár lehet erről az ige szóról beszélni, én egy kis gyakorlattal kezdeném az egész elmélkedést. Ha az első versekbe az ige szót behelyettesítjük a Jézus Krisztus nevével, akkor egészen világos, és nem bonyolodunk bele egyéb dolgokba. Kezdetben vala Jézus Krisztus. Jézus Krisztus vala az Istennél, vele együtt. Isten vala Jézus Krisztus. Már is az első mondat, megtaláljuk az evangélium szívét, lelkét. Az íge, hogy itt említi, itt az Úr Jézus Krisztusra vonatkozik. Ha pedig említem a 14. verset, ide kötöm, és az íge, tehát Jézus Krisztus testé lett, lakozik mi közöttük, és láttuk az ő dicsőségét, mint az Atya egyszülöttjének dicsőségét, aki teljes vala kegyelemmel és igazsággal. Azonnal kibomlik a logosz, az ige. Bár ennek lehet egy teológiai, filozófiai magyarázatot adni, hogy ez az ige egyenlő az Istennel, és Jézus Krisztus Isten,
Nézzük akkor meg, hogy a logosz kifejezés mit is hordoz magában, és hol van jelen ebben a részben. Röviden megemlíteném a kezdet kifejezést is, ha lehetséges, és pedig az, hogy az eredeti görögben egy határozatlan névelős főnévi szerkezete van dolgunk, tehát egy határozatlan idő, kiszámíthatatlan és rögzíthetetlen. Tehát az Úr Jézusnak nincs kezdete, nincs vége, ő már a teremtés előtt mindörökkön létezett. A kezdet a számunkra kezdett, és ő a mi kezdetünk, ő általa lett minden, ő a logosz. A görögöknél a logosz kifejezés az észt jelentette, az értelmet, amely dolgozik, amely rendet tart fenn, vezeti a világot, bolygókat pályájukon megtart, az évszakokat rendeli el, és itt János ismerte ezt a filozófiát, és a zsidó gondolatokat, a zsidó tanítást, az ószövetségi tanítást az Úr Jézus Krisztusról, Istenről, aki teremtette az eget és a földet, megpróbálja beépíteni a görögül gondolkodó emberek számára is érthetővé tenni. Mert a zsidoknál a szó az nem csak észt, értelmet jelentett, hanem cselekedetet is jelentett. Isten a szavával teremtette meg az egész világot, a földet, tehát az ő szavára lett a világosság, minden az ő szavára lett megteremtve, és ezt a zsidó gondolkodásból megpróbálja beépíteni, a görögök számára megmagyarázni, hogy Istennek a logosza, Istennek a gondolata, a maga a teremtő Isten, ő egy és ugyanaz az atyával, de mégis különálló személy, és az ő szava által, az ő keze által teremtett minden. Miért igeként akkor utal ez a kifejezés Jézusra? Miért van ez a megfogalmazás? Lehetett volna mást is használni, vagy ez a legtalálóbb? Nyilván ez a legtalálóbb, de miért? A szó ige, logosz, egy olyan kifejezés, amely nem szűkíthető be egy emberi szóra. Mert ott van az etikai, a tartalmi, csak egy igazán hatalmas, mindent átnéző, kézben tartó logosza, szava lehet teremtő szó. Ugye ez szenvedélyes, ez pátosszal van mondva, vagy nem, a logosz személyisíthető, és maga kifejezés indítása, teremtésre utalás, az Úr Jézus Krisztus messiási voltára, istenségére való utalás, amelyben benne van mindaz, ami következik, a megváltás, a helyreállítás, az új, a teremtés és az újjáteremtés. Ebben a szóban az is benne van, hogy Isten beszélni akar, kommunikálni, közölni akar, és úgy közöl, hogy testet ölt, hogy velünk van. Nem csak, hogy beszél, hanem mond, közöl, és Istennek a gondolatait, Istennek az eszméit, Istennek az akaratát, a jellemét közli, mert ebben a logoszban benne van mind a három, a gondolat, az akarat és a jellem, ami aztán majd a dicsőségében is megnyilvánul. Tehát Isten itt van közöttünk, és ő érthetővé, felfoghatóvá akarja tenni, bemutatni az atyát. Tulajdonképpen ez volt az Úr Jézus Krisztusnak a célja, aki a mi téri idői helyzetünkbe, korlátaink közé jön, és mond valamit, cselekszik valamit annak érdekében, hogy megismerjük Istent, és mi is elérjük az Istent, tehát kapcsolatot teremtsünk vele. Ugye nyelvtanilag is, hogyha gondolunk az ige szerepére, akkor az cselekvést hoz önmagában, és cselekvésre utal, és nagyon gyönyörű ez a megfogalmazás, hogy Jézus Krisztus önmaga szó, tanítás, de cselekvés is, tehát ő cselekvő, ő aktív a mi életünkben, és aktív a mi életünkért. Na most itt van ez a gondolat, hogy ez az egész felépítés milyen üzenetet kell, hogy tartogasson az evangélium hirdetőinek, nekünk, a szolgálattevőknek, ez az egész megfogalmazás. Most, amikor a világ sokat beszél, kevésbé szeret,
a teremtő ige megváltoztatna mindent, elmét, szívet, érzelmet. Itt van, minden ő általa lett, ő szólt és meglett, ő parancsolt és előállott. Tehát Jézus Krisztusban benne van maga az élet, benne van a létünk, és amikor az ő szava, majd a főpapi imájában talán beszélgetni fogunk majd, amikor elérkezik az idő oda, János 17:17, és szenteld meg őket a te igazságoddal, a te igéd igazság. Tehát az Úr Jézus Krisztus, aki maga az ige az ő testében, de az ő szava teremtő, megváltó, világosságot hozó hatalom és erő. Tehát a hozzávaló viszonyulásunk, amikor ezt felfogjuk, megértjük, akkor egészen mássá válik. Üdvözítő hatalommá válhatik az ige. Gyönyörűek ezek a gondolatok. Te hogy gondolod, Laci, hogy a lelkész életre milyen gyakorlati tanítást hoz ez mindannyiunk számára? Hát ez felelősséget jelent a mi számunkra, hogy egy olyan ígét használunk és mondunk, amelynek újjáteremtő ereje van, felszabadító ereje, megszentelő, megigazító, megtisztító ereje, sőt, megítélő ereje is van, és olyan Jeremiás prófita szerint az Isten ígé, mint a kalapács, amely tör, amely zúz. Tűz, amely éget, pörő is, meg tűz is, és megújít, megtisztít, megváltoztat. És ez számunkra egy felelősséget hordoz, hogy Istennek az élő ígét élően adjuk elő. Az Isten szent lelkétől, az Isten szent lelke hatása alatt tegyük, mert ennek teremtő, megváltoztató hatalma van. Itt vannak ezek a gondolatok, hogy Istennél volt, és Isten volt az ige. Bontsuk ki ezt a nehéz megfogalmazást, hogy mit is kell érteni ezek alatt a szavak alatt. Az ige, ha elfogadjuk, hogy itt a megfogalmazásban magára az Úr Jézus Krisztusra utal, akkor itt találkozunk azzal, hogy az Úr Jézus Krisztus az Atya mellett volt. De itt találjuk a Szent Háromság gondolatát is, Atya, Fiú, Szentlélek egymás mellett. Végig találkozunk a Szent ígében ezzel a hármassággal, az együttléttel. Minden, amit Jézus Krisztus, mint Isten, teremtő Isten, megváltó Isten tesz, az Atya akaratával, az Atya szavával, összhangban történik. Ha nincs benne a leckében, de ha az Úr Jézus Krisztus funkcióira gondolunk, amelyben teremtői funkció, amelyben profétikus funkció, amelyben megváltói funkció, közbenjárói funkció, ítélő funkció, királyok királya szerepként jelenik meg, akkor az Úr Jézus soha, de soha se teszi ezt egyedül, mindig az Atya mellett, az Atya szavával összhangban. Semmit sem mondott Jézus magától. Éjszakákor keresztül beszélgetett az Atyával, hogy aztán napvilág az embereknek az Atya szavát el tudja mondani, mint újjáteremtő ígét. Tehát csodálatos mélységű gondolatok vannak ebben a rövidke bekezdésben, gondolatban is. Ja, tehát egy szoros kapcsolatról mutat, erről beszél, Istennel volt szoros, bensőséges kapcsolatot, hogyha Jézus Krisztus az Atya kebelén van, János apostol az Úr Jézus kebelén. Tehát itt is láthatjuk, hogy János nagyon közel áll az Úr Jézushoz, az Úr Jézus nagyon közel áll az Atyához. Meg ez a kifejezés is, hogy Isten volt az ige, és nem azt mondja, hogy az Isten volt az ige, tehát nem azonosságról beszél, hanem az igének egy isteni jellemzőjéről beszél, az ő jellegéről. Ő nem az Atya, de egy isteni személy. És ez nagyon fontos, hogy ezt ebből megértsük. A János evangélium első fejezet 14. verse egy újabb csodálatos igazságot mutat be, melyet maga János is megélt, és amelyet közöl az olvasóval. És az ige testé lett, és lakozék mi közöttünk, és láttuk az ő dicsőségét, mint az Atya egyszülöttjének dicsőségét, aki teljes vala,
kegyelemmel és igazsággal. Beszéljünk erről a testetöltésről, hiszen itt Jézus Krisztusról van szó. Mi értelme van annak, hogy Jézus, Isten fia, magára vette, magára kellett, hogy vegye az emberi természetet? Tehát egy rövidke gondolattal érinteném, és azután átadom a szót nektek, ami illeti a testté létet. A megváltás tervében az Úr Jézus Krisztus elvállalt egy végtelenül fontos szerepet, hogy egyenlő legyen, vagy hasonló legyen a megteremtett, de bűnbe esett emberhez. Hozzá kellett hasonlóvá legyen, nem egyformává, hasonlóvá. És amikor testet öltött, amikor az atyánál hagyta az istenséget, ez egy másik titok, bár ő tökéletesen Isten volt, Isten maradt, de letette az istenségét, hogy azután az emberek által használható, vagy emberek által megvalósítható lélek által és angyalok jelenléte által cselekedje csodáit és a többi dolgokat, úgy egész közelbe kerüljön az emberhez. A testé létel feltétele volt a megváltásnak, hogy közel lehessen hozzánk maga az Isten. Szallós Zoltán tanár a Ti kinek mondotok című könyve megemlíti azt, hogy van három kifejezés, ami a viszonyt illeti az atyával és velünk, az Úr Jézusnak az ő egyedi természetét, az ő természete azonos az atyával, viszont a mi természetünket illetően hasonló, tehát nem egészen ugyanaz, mikor Jézus Krisztus testet öltéséről beszélünk, valamint azt is mondja, hogy ő egy szülött fia Istennek. Helyesebb lenne lefordítani úgy, hogy monogénész, így van, egyedi, egyedülálló, egyetlen ilyenféle, egyetlen ilyenfajta, hogy Szallós Zoltán lefordítja ezeket a szavakat, tehát Jézus Krisztus természetében titokzatos módon és számunkra érthetetlen módon ötvöződik a kettő. Az ő természete, az isteni emberi természete, valamint az, hogy ő fiú, ez is nagyon fontos, hogy Jézus Krisztus fiúvá lett, hogy mi is Isten fiai legyünk, lehessünk. Tehát itt ez is meg van említve, és azt mondja, hogy hitáltal Jézus Krisztusban mi is Isten fiaivá lehetünk. Tehát ez a fiú kifejezés, ez a szövetséges viszonyt írja le közöttünk és Isten között. Ami ott az Édenkertben elromlott, az Úr Jézus Krisztus testet öltött, hogy mi ezt a fiúi minőséget, tehát az Istennel való szövetségre, kapcsolatba újból beléphessünk, és Isten gyermekei lehessünk, és ez csodálatos itt ebben az evangéliumban. Tehát Jézus Krisztus földre jövetelének célja akkor még egyszer emberi válása mit is célozott meg? Hogy közel legyen hozzánk, hogy hasonlóvá legyen hozzánk, hogy megkóstolja az ember bűnös természetének a kényait, hogy szabadságot tudjon hozni, hogy tudjon beszélni egy paráznaasszonynal, szinte test közelben, mondjuk a például samáriai asszonnyal való beszélgetésben, vagy amikor Nikodémusnak látja a szíve vajudását, mint ember válaszol, és olyanképpen mutatkozik be számára, mint aki felemeltetik, és ha felemeltet, meglátjuk, mi találjuk meg a megoldást, a szabadulást. Egy nagyon nehéz gondolatkérdés, amit nem tudom, hogy milyen mértékben tudunk megválaszolni, hogyan lehetséges az, hogy a Szent úgy öltött testet, hogy magára vállalta a bűneinket, és ő mégis tiszta maradt. Tehát Jézus Krisztus hogyan tudta ezt a csodálatos folyamatot úgy elvégezni, hogy nem sérült az ő szent és dicső mi volta, pedig emberi emberekhez hasonlóvá lett, hogy írja az ige. Nem tudom, hogyha eljutunk ennek a mélységéhez, ennek a megismeréséhez, viszont amikor a 4000 éve sorvadó, mind szűkebbé váló testet ölti magára az Úr Jézus Krisztus, és a szellemi
lelki minőségével nem betakarja, hanem helyet formál magának, hogy megmaradjon 100%-osan Istennek egy 4000 éves sorvadó testben. Nem tudom, hogyha ezt a mi elménk meg tudja a mélységében magyarázni, de ezt a lehetetlent a Teremtő Isten végrehajtja, és egész kicsiképpen, mert ha így vesszük a petes sejt és a lélek érintése által magzattá lesz. Hozzánk hasonló módon hordozza a Szűz Mária, a szeplőtlen Szűz Mária méhében a Teremtő Istent. Ez újra meghaladja az agyunkat. Hogy aztán megszületik, és pólyás gyermekként jön erre a világra, az angyalok dicsérete, dicsőítő énekei társaságában, mert az angyalok ott vannak, ezek olyan dolgok, amelyek megrendítenek, és azt mondom, köszönöm Istenem, hogy te megtaláltad az egyetlen utat, hogy a földre jöjjél, a halál árnyék a völgyében, hogy engem, nyomorult, nyavajás, szegény vakembert megkeressél és megtaláljál. Zsidókhoz írott levél 7. fejezet 26 azt mondja, hogy mint ilyen főpap illet vala minket, szent, ártatlan, szeplőtelen, a bűnösöktől elválasztott, vagy különböző. Tehát akármennyire is az Úr Jézus Krisztus hasonlóvá vált hozzánk, de mégis különböző volt az ő természet, ami emberi természetünkkel. Ezt nem tudjuk megérteni, ezt el kell fogadjuk úgy, ahogy Isten mondja, és hálát adjunk Istennek, hogy ez lehetséges volt. Tehát, hogy ő felveszi az emberi természetünket, hogy mi fel tudjuk venni az ő természetét. Tulajdonképpen a testet öltésének az egyik leglényegesebb célja ez volt. Van egy érdekes ige még a Zsoltárok könyvében, 2. fejezet 7. versben olvassuk, én fiam vagy te, én ma nemzettelek téged. Hogyan lehetséges ez, amikor, és miért beszél így az ige Jézus Krisztusról a profetikus látképben, mikor Jézus Krisztus és az Atya Isten és a Szent Lélekisten, ők egyek és egyenlőek. A nemzés, a szülés itt nem fizikai szülésre vonatkozik, hanem az Úr Jézus törvényadóvá lesz, és az Atya erre teremti, erre szüli a fiút, majd közbenjáróvá teszi. Ez egy másik szülés, amelyben ítélő bíróvá szüli az Atya Isten a fiút, hogy el tudja végezni a megváltás csodáit. Hát ezek olyan mélységes dolgok, amelyben az Úr Jézus Krisztus egész új szerepkört kap az Atyától, megbízatást, hogy bennünket bűnösség gyarlóvá, szerencsétlen rabokká levő embereket, sötétségben élőket újjá tudjon tenni. Hát ezért csak hálát tudunk mondani, ha nem is tudjuk ezt megmagyarázni, de ez a megváltás útja, szépsége és csodája. Hát ezt funkcionális értelemben kell értsük, tehát szolgálat szempontjából. A 89. Zsoltár is azt mondja, hogy Isten kiválasztotta Dávidot, mint elsőszülött fiát. Sőt, Salamonról is ezt mondja. Tehát ez nem azt jelenti, hogy Istennek azelőtt nem voltak képviselői, nem annak, hogy azt jelenti, hogy Dávid egy különleges ember volt. Szerepkör. Igen, egy megbízottja volt, egy szolgája volt Istennek. Például ott vannak Ábrahámnak a fiai is. Ugye nem Izsák az elsőszülött, és mégis ő kapja az elsőszülöttségi jogot. Nem Jákob az elsőszülött, hanem Ézsau, bár ikrek voltak, de mégis ő kapja az elsőszülöttséggel járó felelősséget. És Jézus Krisztus ilyen értelemben elsőszülött és Istennek a nemzetje, hogy ezt a fiúi, ezt a szövetséges szerepet, hogy megments a világot, ezt kellett betöltse. Megjelenik itt még ez a gondolat, hogy közöttünk lakozott. Mit árul el ez a Jóisten szeretetéről, a Jóistenről, az értünk végzett munkájáról, hogy Jézus Krisztus gyakorlatilag nem egy külön álló személyként jött a földre, hogy aztán ő külön és mi külön, hanem közöttünk, közénk jött, együtt volt az emberiséggel, nem úgy, mint ma sokan, akik sokra gondolják magukat, és a néptől távol állva tanítanak és üzennek. Ha egy gondolatra
utalok itten csupán Názáret, akiről Nátánael azt mondja, hogy támadhat-e valami jó, onnan, tudván, hogy Názáret milyen helyen volt. Ha az Úr Jézus Krisztus az ő atyával, anyjával, és féltestvéreivel, József gyermekeivel Názáretben, az emberek közelében, a bűnös emberek társaságában élt, járt, dolgozott, atyával együtt az ácsmesterséget, vagy az asztalosságot végezte. Nem tudom, ha el lehet a kettőt külön választani. Emberek közelében volt, azután, amikor a messiási szerepet elvállalta, akkor történik az a felkenetés, amelyben az Úr Jézus különleges módon részesül a Szentlélek Isten jelenlétének a betöltésével, a tűzgalamb formájában, amikor keresztelő János által megkeresztelkedik, és amikor miután imádkozott, a Szentlélek birtokba vette, és egyé lett az Úr Jézus testével. Ez egy különleges élmény és tapasztalat, amely által az Úr Jézus ember közelben járt, élt végig, de az Úr Jézus mindennek ellenére az atyával való közösség szentségében járt, élt. Ezért tudott egészen közel kerülni, még halálában is a latrok mellé, hogy még ott is megmentse a menthetőt, aki elfogadja őt hitáltal. A bűnbeesés előtt Isten közvetlenül beszélt Ádámmal és Évával, a bűnbeesés megrontotta ezt a kapcsolatot, és a szent sátort és a szent helyet is a Jóisten azért rendelt el, hogy velünk lakozzik. Tulajdonképpen ebben a kifejezésben is az van, hogy Isten sátrat ver, tehát velünk akar lakozni. Utána az Úr Jézus Krisztus testetöltése is ugyanúgy, mint a sátortemplom, ugyanúgy egy testetöltés, amiről beszélünk, meg az egyházban is akar lakozni, a gyülekezetben, az egyházban, amit alapított, Istennek a teste vagyunk, mondja Pál. Aztán külön beszél Pál, Korintus 6-ban beszél arról, hogy a mi testünk, tehát a fizikai testünk, lényünk is, a Szentlélek temploma, ugye, ahogy az egyház is a harmadik fejezetben beszél erről, és majd a végső kimenetel, amikor Isten örökre velünk lesz. Isten sátor az emberekkel, mondja Jelenés 21. Tehát Istennek mindig ez volt a vágya, még a bűn helyzetében se nem hagyta magára az embert, hanem a Szent Isten a bűnös emberrel úgy akar lakozni, hogy áldozatot hoz, és meghal, hogy mi vele lehessünk. Egy gondolat erejéig, hadd beszéljünk arról a tanulmányi kérdéskörről, hogy meghalljuk vagy nem halljuk meg az ígét. Ezzel kapcsolatosan olvasom az első fejezet 10. versétől az ígéket. A világban volt, és a világ általa lett, de a világ nem ismerte meg őt. Az övéi közé jöve, és az övéi nem fogadták be őt. Valakik pedig befogadák őt, hatalmat ad azoknak, hogy Isten fiaivá legyenek, azoknak, akik az ő nevében hisznek. Akik nem vérből, sem a testnek akaratából, sem a férfinak indulatjából, hanem Istentől születtek. Csodálatos, ahogy Jézus Krisztus, mint ige, élő ige, megváltó ige közénk jön, és Latika már említette ezt a dolgot, hogy a Szent Sátor megépítésével egy olyan látható lecke volt a sötétségben járó emberek számára világosságot hozván, tudván, hogy az ember nem tud megszabadulni a bűnjétől. És akkor Isten ezt Jézus Krisztus által megtanította, hogy a Szent Sátornak minden cselekménye a megváltó világosságát hozta el. Ott találjuk az oltárt, az első bútorzatot a Szent Sátorban, amely a kereszt oltár jelképe, ahol Isten báránya a központ, és a bűnös hozza az áldozatát, és a bárányban Jézus Krisztus az élő Istent áldozza fel a bűneért, a vére folyik az engesztelésért, a bűne bocsánatáért. Ott találjuk a mosdómedencét, amelyben ott van a megtisztulás, az újjá teremtés jelképe. A szentelt kenyerek asztalában ott találjuk az íge kenyeret, ott találjuk a
tömjént, a közben járó erőt, ott találjuk a világ világosságát, az olaj a hétágú gyertya tartóba. Mindez beszédes, hogy az íge a megtérés által az emberben el tudja végezni azt a csodát, hogy Jézus Krisztust befogadja, elfogadja, meglássa, hogy mit tesz ez az élő íge, Isten a bűnösét, hogy meg tudja szabadítani. Érdekes itt a kapcsolat az élet és a világosság között, hogy ő az élet, ő világosság, tehát Jézus Krisztus az élete által egy más fényben mutatta be a Jóistent, a mennyei atyát, ugyanakkor rávilágította a mi bűneinkre is. Tehát, hogy szemben az Isten törvényével, igazságával, kegyelmével, szeretetével milyen a mi jellemünk. És János 3 említi ugye azt meg, hogy az emberek menekülnek a világosság elől, mert szeretik a sötétségnek a gonosz cselekedetét. Bűnt. Ezért az Úr Jézus a szeretet világosságával és az igazság világosságával jött el világítani. Ebben áll az ő dicsősége, teljes volt kegyelemmel és igazsággal, Isten szeretetének, szentségének a fényével mutatott életével utat az embereknek. Olvasunk is erről, ő benne van az élet, és az élet van az emberek világossága, és a világosság a sötétségben fénylik, de a sötétség nem fogadta be azt. És itt, hogyha még megállnánk annál a gondolatnál, hogy mit jelent meghallani Istennek igéjét, mit jelent elfordulni az Isten igéjétől, gyakorlatban esetleg igék által. Igen, hát az ember kicsoda olyan süket, mint az vak, mint az én szolgám, mondja Ézsaiás proféta, ugye? Tehát az ember nem figyel oda a világosságra, menekül a világosság, nem látja, ami történik körülötte, és a Jóisten pedig meg akarja világítani előttünk az útat, amin haladnunk el, mert ő az igazi világosság, mert van hamis világosság is, ahogy itt, és az igazság nem megfélemlítenie kell az embereket, nem elcsüggesztenie őket, hanem reménységet kell hozzon, nem? Elérhető a világosság ma az emberek számára? Mennyire volt elérhető, és mennyire elérhető ma? Engedjétek meg, hozzáfűzzek itt valamit a protoevangélium kapcsán, az első evangélium kapcsán, amelyben Sátán felfedezte már félelemmel, hogy az emberbe Isten, a bűnös emberbe, amely vétkezett, amely az Istennel való első szövetséget megrontotta, Isten fenntartott egy helyet. Sokszor elmélkedem erről, és mondom az embereknek is, minden emberben, a homlok lebenyben van egy hely, amelyet mi lelkiismeretnek nevezünk, amely ellenkezni tud a sötétséggel, amely választani tudja a világosságot, az Isten igéjét, az Isten szavát, és az minden ember csak akkor, amikor megtapodja a lelkiismerete hangját, ahol a Szentlélek megszólítja, tanácsolja, ad egy megoldást, jobbra vagy balra, szabadulást, amelyben meg kell látnia az Isten fiát. Egy ilyen megváltónk van, aki lenyúl hozzánk, mellénk áll, megoldásokat kínál, erőt kínál a szabadulásra. Mózes 5. könyve 30. fejezet utal arra 11. versben, hogy felette közel van hozzád az íge, a te szádban, a te szívedben, tehát ennyire a Jóisten nyilvánvalóvá teszi számunkra az ígét, a Bibliának a szavait, a lelkiismeret által, a Szentlélek munkája által, és választás elé tesz, hogy válasszuk vagy az életet, vagy a halált, vagy az áldást, vagy az átkot, és vagy az engedelmességet, vagy az engedetlenség útját. És így a világosság nagyon elérhető, Isten nagyon közel hozta azt hozzánk. Mit értünk az alatt a kifejezés alatt, hogy Jézus az igazi világosság? Azt mondja, az igazi világosság eljött volna már a világba, mely megvilágosít minden embert. Itt azt jelenti, hogy kell számítani egy megtévesztésre, lehetett számítani egy megtévesztésre, vagy egyszerűen ez természetes módon magától a sötétség, néha a szürkület által azt a benyomást kelti, hogy van világosság, és közben az nem is világosság. Hogy van ez lelki értelemben? Egy képet mondok, az Egyiptomból való szabadulás, az Egyiptom rabsága sötétségéből való szabadulás egy
cselekvés által, és innen kezdődik el a szabadulás képe, amelyben az első páska bárány vére felkerül az ajtófélre, az ajtó homlok részére és a leszálló részekre, amelyben a bárány vére, Jézus Krisztus áldozatának a vére. Az ő teste szimbólumban az áldozati állat teste, amelyet sültként kellett megenni, teljes egészében megenni, befogadni, amely Jézusról beszélt, az Úr Jézus Krisztus, mint Isten bárányának a képéről beszélt, amelyet meg kellett enni teljes egészében, hogy a sötét ember világosságot kapjon, szabadulást kapjon, és Jézus által a rabságból, a fogságból, a nyomorúságból, és ez mind sötétség, kiszabaduljon az Isten világosságának fényére. Itt a világosság szót helyettesíthetjük a megoldással is. Általában a világosságot a profétai munkával is lehet azonosítani a Bibliában és a Biblia szavával. Tehát a proféták mindig világosságot mutattak. A profétai beszéd mindig irányított, és Jézus Krisztus eljött, hogy kinyilatkoztassa az igazságot Istenről, a bűnről, a sátánról, mert itt a sátánról és a hazugság atyáról is szó van. Szó van Istenről, aki szereti az embert, és az ember egy különbséget kellett tegyenek, hogy van egy hamis megoldás, hamis proféták, hamis Krisztusok vannak, de van egy igazi Krisztus, egy igazi proféta, aki kijelenti, úgy mint a Samária asszonynak is az igazságot, és amely megtérésre vezeti. De van egy olyan világosság is, ugye, amely megfélemlíti, elszomorítja, elcsüggeszti az embereket, és mi azt a világosságot, igazságot kell hirdessük, amely reménységet ad az embereknek, irányt és jövőt. A János evangéliumában, és főleg ezeknek a gondolatoknak a mentén megjelenik a hit és a hitetlenség témája. Hogyan találkozunk ezekkel a gondolatokkal, a hit és a hitetlenség témáival a János evangéliumában? Szemükre veti az Úr Jézus Krisztus a farizeusoknak, a tanítványainak, hogy nem hisztek, nem hisznek. Gyakorlatilag, amikor a hitről beszélünk, akkor a hit alapja mindig Istennek igéje, az isteni szó, az ige profétikus szava, vagy reménységet hozó megoldása. A hitre való hajlam teremtett készség. Minden egyes ember kap belőle, ha fel nem rúgja. A hit növekedik, és hatalmassá lehet. És Jézus Krisztus, tanultuk a Márk evangéliumában a képet, hogyha azt mondjátok a hegynek, hogy essen a tengerbe, és hiszitek, meg lesz. Tehát az Úr Jézus Krisztus a hitet úgy említi, mint erő, amely hozzáfűzi, és amely kapcsolatot teremt a teremtett ember és a teremtő között, olyan erőt kínálva a gyarló embernek, hogy ki tudjon szabadulni a sötétségből. Sátán szomorú módon el akarja rabolni ezt a mennyei ajándékot, a hit ajándékát. Van egy olyan igénk, hogy az igaz pedig az ő hite által él. Amen. Na hát akkor egy néhány szóban, ha meg tudnánk magyarázni, hogy mit jelent ez az élet, és hogyan lehet élni hit által, az ő hite által. Hát a hit az, ami megigazít a Bibliában, az Új Szövetségben is Isten megigazít bennünket, és megbékélünk Isten hit által, elfogadjuk azt, hogy mi Isten gyermekei vagyunk. Viszont ez nem csak egy pillanatot jelent, hanem hit által kell tanuljunk megélni. Folytonosan rábízunk magunkat Istenre, folytonosan engedelmeskedjünk, úgy, ahogy tette Ábrahám, vagy ahogy József, vagy ahogy Dániel, a sötét körülmények között bízni, hinni, engedelmeskedni Isten szavának. Hozzáfűznék még egy dolgot, a hit megismerést jelent. Megismerni Krisztust, megismerni az ő erejét, és ott van, Ábrahámnak is mondja, de nem csak Ábrahámnak, van-e valami lehetetlen nékem? Amikor úgy látod, hogy nincs kiút, van-e valami lehetetlen nékem? Ott van a zúgolodó, siránkozó, félve kiáltó, zsidó nép, amely ott van
a vörös tenger előtt. Azt mondja Isten Mózes, mit kiáltasz hozzám, mit kiáltotok hozzám, szólj, és menjetek. És Mózesnek lépnie kellett, a botját kinyújtotta, a vörös tenger szétvált, és szárazon mentek át. Mert hittek Mózesnek először, példát láttak, követték, és megszabadultak a hit ajándék áldás előtt. Mi a jelentősége annak, hogy az evangéliumban a hit szó nem főnévként, hanem igeként fordul elő? Hogyha esetleg számokkal is lehetne ezt, vagy szakkifejezésekkel is megközelíteni, és egy magyarázatot hozni erre. Igen, ez érdekes, hogy a János evangéliumában igeként jelenik meg, 98-szor jelenik meg, mert a Jézusban való hit az egy cselekvést jelent, nem csupán egy elméletet, egy hitvallást. Tehát Jézusban hinni, őt követni, neki engedelmeskedni, az ő útján járni, elfogadni a világosságot, azt, amit Jézus mutatott be, és ennek megfelelően cselekedni, ez a hit. Isten akarata szerint, Isten dolgai szerint. Egy újabb téma, ami megjelenik a János evangéliumában, az a dicsőség kifejezés. Mit értünk ez alatt, a dicsőség kifejezése alatt? Hogyan számol be erről az íge? A dicsőség fényt jelent. Én leegyszerűsíteném ezt a dicsőség szót, mert a hármas angyali üzenetben féljétek az Isten, néki adjatok, néki Istennek dicsőséget, neki adjatok elsőbséget, az első helyre helyezétek. Maga az Úr Jézus Krisztus dicsősége nem az ő fényessége volt. Bár a Gecsemáni kertben, amikor Jézus elmondotta az isteni nevét, Ego Eimi, én vagyok, amikor kérdezték, hogy kit kerestek el, a názareti Jézust, akkor Jézus kimondta az ő nevét, az ő dicsőséget, isteni nevét, én vagyok, akkor a mellette levő őt erősítő angyal mennyei dicsőségét szemlélve Jézus Krisztuson keresztül, akik őt el akarták fogni, mind a porba hullottak. Az a fényesség, az az isteni jelenlét, az Isten dicsősége, amelyet Jézus próbált a megszentelő íge által a tanítványok szívébe ültetni. Ha lett volna fülük a tanítványoknak Jézus szavát csak haláláról, temetéséről, keresztre feszítéséről befogadni, akkor az Isten jelenlétének, ígéjének, szavának dicsősége előtt adott volna, hogy ne csúnyán, ne rettenetes csúnya módon kárt valljanak, és odajussanak, hogy mindnyájan elfussanak. Bibliában jelen van ez is, hogy ne adjunk dicsőséget a bálványoknak, hanem adjunk dicsőséget Jézus Krisztusnak, mint Úrnak és mint Királynak. Hogyha őt elismerjük, akkor ő az elsőbség, ő az első hely, neki engedelmeskedünk. Ezért mondja János evangéliuma is, hogy a 12. fejezet 43. versében, hogy inkább szerették az emberektől kapott dicsőséget, mint az Isten dicsőségét. Tehát inkább az emberekre hallgattak, mint Istenre. De dicsőségem ezt másnak nem adom, mondja az isteni ége. Dicsőség az a jellemének a kisugárzása, tehát maga, ahogy Isten megnyilvánul, az ő jelleme, az ő szeretete, kegyelme és igazsága itt a Jánosban is megjelenik, hogy teljes vala, láttuk az Atya egyszülöttjének dicsőségét, aki teljes vala kegyelemmel, igazsággal, szeretet és szentség. Köszönöm ezeket a gondolatokat. Most már végszóként illik elmondanunk azt, hogy végül is a János evangéliuma tanítása alapján, ha van kezdetről szó, kezdetben vala az íge, akkor nyilván nem véletlenül van ez a megfogalmazás, hanem a végeseményeknél is, vagy végül is, vagy utoljára is az íge kell, hogy maradjon. Mit jelent ez a profétikus látkép szerint, lehet János látása szerint, az íge tanítása szerint? Minden az ígével kezdődött, az Úr Jézus Krisztussal, minden vele végződik, és ő figyeli és gondját viseli a történelemnek, ő a kezdetnél is, ott volt a végnél is, ott volt, ő megjelenik, mind királyoknak királya, uraknak ura, megnyílik az ég, egy fehér lovon ül,
az, akinek a neve hív és igaz, vérrel hintett ruhába vala öltöztette, és neve Isten igének neveztetik. A dicsőségnél azt is megemlíteném, hogy Jézus Krisztus dicsőség az áldozatában lett nyilvánvalóvá. És ez volt az ő szolgálatának a lényege, tehát a ruhája vérrel hintett ruha, és a neve Isten igéje, mert Isten végül betartja a szavát, amit mondott, betartja, és jön, és cselekszik, bizonyítja, megszabadítja az ő népét. Egy képpel fejezném be, amely a Jézus Krisztus halálakor történt, ott egy római hitetlen, rossz indulatú és kegyetlen római katona van, aki vigyázza, hogy minden éppen történjen, amikor látja a sötétséget, és a sötétségben a fényességet, a villámokat, amelynek hullnak, mintha Jézus Krisztusra szeretnének hullani, úgy elítélje az Atyaisten az ő saját fiát, mert magára vette a világ bűneit, látván mindezt, akkor ez rátekintvén, el tudom képzelni, hogy megáll, szinte mozdulatlanul, bizony, Isten fia vala. Isten fia volt. Jézus Krisztus arcának, körültelevő eseményeknek a fényessége, a ragyogása, a nyilvánvalóvá léte bizonyította Jézus dicsőségét, amely előtt majd egy egész világ meghajol, amelyet majd a megváltottak elismerik, meghajolva, koronájukat letéve Jézus Krisztus elé, mert övé a dicsőség. Övé a hálaadás, a dicséret, minden az övé. Köszönöm szépen ezeket a dicső záró gondolatokat, de a teljes beszélgetést. Megpróbáltuk megfogalmazni azt, hogy mivel is kezd a János evangéliuma. Köszönöm, hogy ebben eszközök lehettünk mind a hárman, a Jóisten neve legyen áldva mindezekért. Amen. Köszönöm, hogy velünk tartottak ezzel az alkalommal, amikor a János evangéliumának bevezető részével foglalkoztunk. Az Úr adja meg, hogy még jobban meg tudjuk érteni Jézus Krisztusnak szerepét, jelentőségét. Nem csak a világ mindenség életében, nem csak a föld, az emberi család életében, hanem a mi életünkben is. Amen. Erre segítsen meg az Úr az ő kegyelméből. Amen. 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 Köszönöm.